mai videóban ki kell Lucky blokkozni, tanítom a haveromat vezénye. Csuma? Itt is vagyunk, hát itt igazából Milyen rakot csinálni? Itt igazából a lényeg az, hogy fogd meg, azt gyere ide, azt nyomd meg azt, hogy kik, azt mikor ott van a legtetén, akkor szinte a legtetén, akkor megnyomod ezt így. Az excellent az jó. Biztos? Azt így elrepülhetünk kilométert. Hát az... Én csak itt vagyok, hát én cheese. Erre oda, bármilyen oda küzdenek. Ez diván, ez jó. Come here! Fel lehet adni ezeket a béleket? Mateo! Mateo! Gift me, please. Itt lehet kell várni egy napot. Nem is lehet giftelni. Pont nem lehet giftelni. Na hát az én bészem se túl jó, de. Jó, mindegy, jó, mint az egy. De azért vannak. Ez rá. Egyébként majd lehet, hogy fogok csinálni sorsolást. Ez nekem meg. Mindegy, akkor Ez jó az ide... a hogy ez mi? Csinál. Súlyzózol, edzed. Ezzel, hogyha edzel, akkor nagyobbat fogsz rugni. Aha. Ez jó. Eddig ezt ilyen felfejlesztem. Zéz, a gangster félre jön vissza. Nem, hogyha felfejlesztem, vagy nem tudom. Ide tudod giftelni? Felfejlesztem. Próbálom. Szürke neked? Miért ilyen szürke? Így értem. Na akkor Fejlesztem. jó. Akkor itt van ez a Mateo, ez 13 billiós. Mennyi? 13 billiót termel. Jó. És, Van 400. Van majdnem 500. Ez jó. ezt ki fogom sorsolni. Ez nagyon sokat termel. Először ezt fogom kisorsolni, utána meg jön ez a 1x1x1. Ez azt hiszem az egyik legjobban. Hogy még van ez, ezt valószínűleg nem fogom kisorsolni. Mondjuk ez nagyon szak. Ez csak 2 billiót termel. Ez meg 13 billió, szóval ez nem is olyan rossz. Van majdnem 1000 pénzem. És nekem elfogyott a pénzem Megvan azzal, az hogy 1000 pénzem. ezt a szart felfejlesztem. Na mindegy. Ezt ki fogom sorsolni. Ja, körülbelül úgy. Hanyadika van ma? 7. 10-én kisorsolom. Na, sugok egy. Perfect lett! Cristiano Ronaldo akkurat. Elmentem a réd igazából számít. Mindegy, ezt ki fogom sorsolni. Aztán meg... megkapja. Na mindegy. Ott jön a Pali. Na lássuk nekem egy kikkemet. Csak great. Pro, meg se nyomtam. De kicsit lefagyott. Ki fog dobni? Jupi. Mindegy. Excellent. Mondtam. Vagy joinolj újra, Lives, joinolj újra rá. Mert én itt vagyok a szerven.
Van 3300 pénzem, az jó? Így, hogy most kezdtem. Most képes jól haladt. Feljoinolok. Nem biztos, hogy ugyanarra a szerverre dob, de Ha rám joinolsz, akkor igen. csak nem rájoinoltam. Perfekt, csak egy random. És jöjj random fölött. Divine. Act. OG. Celestial. Az OG végig kell. Black Hole Bolt. Come here! Hát tudom mozni. Perfekt, nekem is. Oh shit. Bro. Kicsit kell Plazma. edzek. Gangster footer. Az amúgy jó. Van egy plazma gangster footer. Igen, itt edzek. Oké. Egyébként, hogyha vannak ezek a ilyen lila gombok, hogyha ezeket megnyomod, akkor kétszereset kapsz. Mint látod, nekem már egy kicsit sok pénzem van, úgyhogy hát egy kőkemény 115,9 millió, na. Ez nagyon kevés amúgy. És akkor így azt tudsz csinálni, várni. hogy így... Annyit tudok, hogy itt valamit itt lehet állítani. Itt a Kickstyle. Ez mi? Azóta nem játszottam mióta. Ja, hogy ez az, hogy amikor perfekt, ezt húsz gondolom, hogy milyen. Milyen, igen. Azt gondolom, te be tudod állítani. Hát igen, mert nekem már kicsit trillióim van. Megvan most már a következő szintű súlyzó. Az, hogyha neked odaadnám a 2 milliósot, akkor te 1 billiómos lennél. És te milyen vagy? Trillió. Szép kyuriómos, vagy mi a szó. Megéri rebirtölni vajon? Nem tudom. Megbörtött? Hallod? Második rebirtöm kell. 100 000 kick power kell, és nekem van 119 millió. Millió, az egy fokkal azért jó. Nézzük meg, hogy most, vagy egyébként úgy kicsit fejlesztek. Run upgrade. Nem tud. És 500 trillióba kerül csak egy speed. Az rettegs. Egy barátom, akinek izé megvan a legjobb. Megveszem ezt a... Nincs elég masterem. Szóval hol lehet masterit szerezni? Nem tudom, hát biztosítani, nem tudom. Ó, az valami fuse. Van itt az, majd itt az. De bro. Van 4 Csak van egy ilyen frájúról, ez a szar. Ez perfekt. Ő, ez már 2,1 millió, ez már jó. Bro, megint egy gangster.
megveszi egy random brainrotot, ami Kincsi fust. valami itt a Dolphin. Azt mondom, hogy epic szerintem. Lúri fú. Szóval. Mondtam, hogy elköltöttem 14 rubuxot egy hét. Hetettel belőle, úgyhogy ez sem. Nem, hogy bevonultam. 75 adott. 75. Úgyhogy 70. És azt oda gifteljem? Aha. Ki oda tudom. Figyelj, figyelj. Levegőbe kell kikkelni. Úgy messzebbre megy egyébként. Azt. De soha Celestiálig amúgy elmegy. Nem. Az OG megy el csak. Nem a hacker. Tossza. Te utolsó. Come here! Megszokta úgy. Bro, gyere már ide. Jó, az jó, te. Kaptó hipopotnál. Mondta ez a haverom, és jó. Te csúsztál. Van. Big OG, bro. Come here! Nem megyek oda, hagyjál be. Nem hagyom, hogy megy a pizza. Gyere, please, OG. Nem tudom, sok. Jobb, hát a Brain Rottól is. Gyere, kihozom az OG. Kihoztam az OG. Cappuccino Clownino. hogy lehet- Fisino Clownino. Azt hogy lehet? Nem tudom, az valószínűleg nem lehet. Megvan az első OG. És azt sem fogom fejleszteni. Ó, ez csak Big lesz. Kicsit ez a Fosino, Clownino, az egy kicsit szar. Azért nem vagyok fekete most. Nem most az előtt. Na, amúgy én szerintem ezt a videót most le is zárom. Ez egy szár. Abba hagyjuk. Akkor abba hagyom, tök mindegy, ugyanaz. Aztán még lehet, hogy lesz ilyen Várjál meg, hogy menjünk oda mellé. ilyen tartalom, ilyen Várjál. kiköl a kiblokkos, csak most Várjál meg. ez kicsit az ilyen uncsi. Való, ugye? Na, ne felejtsétek el, hogy Lájkoljatok. írjatok egy kommentet, amiben a user neveteket Robloxon leírjátok. Jó rák, mi? Upadotúri, piszkáljuk. Na, tehát írjátok le a user neveteket. User nevet. User. És akkor kisorsolom azt a Mateót, amúgy az az egyik legjobb brainrotom. Oké, már elmondtad 9. Most miért ne sorsolnám ki, de minden. Na, iratkozzatok fel, lájkoljatok. Igen. Legyetek rosszak. Sziasztok.